Szia mindenkinek is üdv a csatornámon, ma egy igazán izgalmas és különleges kihívással foglalkozunk, ugyanis a héten készült egy videó a 12.000 forintos iMac Camről, és azzal fogunk videókat készíteni az egész héten, úgyhogy pontosan egy hétig fogunk vele videókat készíteni. Igen, jól hallottátok, visszatérünk a őskorba. Ilyen kis cinematikus bevezető az egészbe, úgyhogy nézzétek meg a szép iMac-et, amivel egy héten keresztül dolgozni fogok a videókon, úgyhogy élvezzétek ki. És ez az iMac-em, amit 12.000 forintért vettem. Első kihívásunk kicsit más lesz, mint a többi. Ezen a héten minden videót azon az iMac-en fogunk elkészíteni, ami a legutóbb videómban bemutattam. Nos, úgy gondolom ez lesz az igazi próbatétel, mivel ez egy 2013-as iMac, és 2024-ben vagyunk, és erről fog minden videó készülni. Jó, a kamerám az nem lesz az, de ebben fogom vágni videókat, ezzel veszem fel a hangot. Jó, mikrofonon keresztül, de attól függetlenül minden az iMac-ről fog menni. A videóvágás, ugye a feltöltése, stb. És lehet, hogy már észrevettétek, de én használok 4K-s videót, és a 4K-s videót nem tudom, hogy fogja bírni az iMac egyáltalán, de ki fogom próbálni, úgyhogy kíváncsi leszek rá én is. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és legalább olyan jól szórakoztatok, mint én. Ne felejtsétek el mozgatni a saját kihívásaitokat velünk a kommentekben, és ne felejtsél el feliratkozni erre a csatornára, hogy ne maradj le a következő kalandról. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő videóban, ami már az iMac-ről keresztül lett vágva, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mit tudok kihozni belőle, mivel előtte egy újabb fajta MacBookkal dolgoztam idáig, és kicsit hosszadalmasabb lesz ez a videóvágás, mint idáig. Sokkal hosszabb fog lenni a videóvágás, úgyhogy kérlek benneteket, azért dobjatok egy lájkot, hogy megéri ez az egész. De ha többet akartak látni erről az iMac-ről, majd lesz közötte egy ilyen faszabb bemutató, meg így, meg úgy, ez az iMac, meg a tököm kínja, úgyhogy